Így készül a te telefonod. Bizony. Bemehettem egy telefongyárba, és megnézhettem, hogy miként rakják össze ezeket a telefonokat, amiket nap mint nap használunk. Mi a procedúra, mi a folyamat, hogyan ellenőrzik, hogyan tesztelik, hogyan csomagolják, és hogyan jut el hozzád a kezedbe a kedvenc készüléked. Ha ütésálló tokot keresel, vagy ultra tiszta tokot, amiben tökéletesen látszik a telefonodnak a színe, akkor válaszd az iPhonemagyarország.hu-t, ahol megtalálsz mindenfajta kiegészítőt az iPhone-odhoz, iPad-edhez, vagy bármilyen fajta Apple készülékedhez. Továbbá, tudtad, hogy az iPhonemagyarország.hu per háttérképek oldalon megtalálod az eddig valaha készített összes iPhone-os háttérképet, amit ingyenesen le tudsz tölteni. Úgyhogy mire vártok? Csekkoljátok az iPhonemagyarország.hu oldalt. Fiúk és lányok, hölgyek és urak, szevasztok! Ez itt az Apple Pie, én Joe vagyok, és a mai videóban hogyan készülnek a telefonok, miként, és milyen procedúra folyamán, hogyan tesztelik őket, hogyan csomagolják őket, hogyan szállítják őket. Most voltam Kínában, Shenzhenben pedig a Ulefone gyárban, akik voltak olyan kedvesek, és megmutatták nekem, hogy miként és hogyan készítik az ütésálló telefonjaikat, hogyan tesztelik, milyen procedúrákon megy keresztül, egészen a tervezéstől már a végéig, hogy becsomagolják és szállítják nektek. Úgyhogy el is mondom nektek a shenzheni utazásomat. Az egész körülbelül egy hónappal ezelőtt kezdődött, kimentem Shenzhenbe csak azért, hogy meglátogassam a Ulefone barátaimat, és ők elképesztően szeretettel vártak engem, megebédeltettek, megmutatták az irodájukat, ami elképesztően menő Shenzhen kellős közepén, onnan pedig elvittek engem a gyárba. Különböző funkciókkal rendelkező készülékeket tudtam megnézni, hogy hogyan készítik. Na most ez annyiban másabb, mint mondjuk egy iPhone, hogy egy ilyen ütésálló telefonnak elképesztően sok tesztelésen kell átesnie, és nagyon-nagyon komoly tervezési fázis van előtte, és az összeszerelése is egy kicsit bonyolultabb, mert sokkal több komponens van, mint mondjuk egy iPhone esetében. Úgyhogy nagyon-nagyon érdekes volt megnézni azt, hogy miként és hogyan rakják össze ezeket a telefonokat. Ezek a telefonok amúgy, amik itt vannak előttem, ez egy Ulefone Armor 18, ez egy 17 Pro, ez pedig egy 20. Ennek az a különlegessége, hogy ebből van egy konkrét walkie-talkie beépítve, tehát mondjuk építkezéseken nagyon jól lehet kommunikálni. Ebbe van amúgy már MagSafe, és van éjszakalátó kamera, illetve ebbe van termálkamera, és egy mikroszkóp is beépítve. Elképesztően menők, de nézzük meg, hogy miként és hogyan készülnek ezek a telefonok, hogyan rakják össze őket, és hogy néz ki a gyár belülről. Első és legfontosabb a gyárba beérkezéskor, be kell öltözni szépen, hogy semmilyen fajta szennyeződést ne vigyünk be a gyárba. Onnantól kezdve vittek minket körbe, és mutatták, hogy hogyan érkeznek meg a különböző komponensek. Van 2-3 hatalmas raktár gyakorlatilag, ahova érkeznek be a különböző komponensek. Legyen ez kamera, legyen ez alaplap, legyen ez bármilyen fajta alkatrész, ami szükséges a telefonnak az összerakásához. Ahogy ezek beérkeztek, ezek a kis termékek átmennek a futószalagra, és a futószalagon pedig elképesztően sok folyamat történik. Van több olyan szoba, ahol ilyen futószalagok fel vannak állítva, és az emberkék dolgoznak, egyenként különböző elemeket raknak bele a telefonba. Van, aki csak csavaroz, valaki csak ragaszt, valaki csak csomagolja a dobozba, és minden egyes folyamaton így megy végig. Na de ne rohanjunk ennyire előre. Amikor is ugye megtervezik ezeket a telefonokat, nagyon fontos, hogy leteszteljék, hogy miként fog működni, hogyan működik mondjuk egy ilyen ütésálló telefon, ami IP68-as, ultra vízálló, ultra ütésálló, ultra minden. Na, erre van nekik egy külön szobájuk, ahova is a teszterek kapnak 20 darab készüléket, amit minden egyes fázison végig kell vinniük. Van olyan gép, ami csak azért felel, hogy
nyomkodja a gombokat. És berakják oda, és letesztelik, hogy az a gomb 100 000-szer meg legyen nyomva, és utána működik-e. A következő 100 000-szer bedugja az USB-C kábelt, és megnézik, hogy utána még mindig van-e csatlakozás, még mindig jól működik-e. Hogyha ezen is átesett a készülék, akkor utána van az esésteszt, a kis esésteszt, ami mind a 4 oldalára lejti a készüléket, körülbelül 10 000-szer, és utána megnézik, hogy van-e bármilyen fajta sérülés a kijelzőben, hogy a pixelek meghalnak-e, stb. És ezt megcsinálják mind a telefonokkal, megcsinálják mind a tabletekkel. Utána van egy olyan gép, ami egy hatalmas nagy vasgolyót ráejt a készülékre, mind a 4 sarkára, tehát a kijelzőnek a 4 sarkára és a közepére, és megnézi, hogy betörik-e. Utána van a tradicionális 1 méteres teszt, és utána érkezik az 1 méter vagy 1 méter 30-as vízállóság teszt, ahol egy ilyen csőbe belehelyezik a telefont, és megnézik, hogy mennyi ideig bírja a víz alatt a készülék. Onnan pedig átmegy egy másik gépbe, a homokfúvó gépbe, ahol is gyakorlatilag 12 órát eltölt ez a készülék, és 12 óra után megnézik, hogy bárhova mente be homok, mente be a kamerához, a gomboknál, a hangszórónál, valahol érkezette be, tehát utána szétszerelik teljesen a telefont, és megnézik, hogy van-e valamilyen nyoma annak, hogy homok köz volt a készülék. Utána ez megvolt, berakják gyakorlatilag egy sütőbe 90 fokra, azt hiszem 6 órára vagy 12 órára, nem vagyok benne pontosan biztos. Onnantól kezdve átkerül egy másik helyre, ami gyakorlatilag csak azért felel, hogy csiszolja a telefonnak a hátulját. Ugye minden egyes ilyen telefonon rajta van a logó, ezt egy gyakorlatilag ilyen papírszerű anyaggal így elkezdik csiszolni, és gyakorlatilag azt hiszem 12 kilométer megy át rajta, és megnézik, hogy lejön-e a festék, karcolódik-e az anyag, és hogyha igen, akkor újra kell tervezni, és más anyagot kell használni, hogy a logó ne kopjon le, vagy pedig más festést kell használni. Aztán van olyan teszt, ahol egy farmer anyagba rakják, és 25 kilót rányomnak, ezzel gyakorlatilag azt tesztelik, hogy ha a farzsebünkben van a telefon, akkor meghajlik-e. Itt is 5000-szer szépen megtörténik ez a hajlítás. Van olyan teszt, ahol egy ilyen kis toll, ami ilyen újszerű dolog, mint hogyha az ujjunkkal rajzolnánk a kijelzőre, 100 000 alkalommal letesz egy ilyen négyzetet, és megnézik, hogy ugyanolyan responsív maradt-e a kijelző, mint előtte. Hogyha bármelyik stádiumban a telefon megbukik, akkor újra kell tervezni a dolgokat. Utána bekerül egy lassú főzőgépbe, annyit tesz, hogy gyakorlatilag szépen feltolják a hőmérsékletet vízben, 90 fokra nem forralják a telefon, de majd, hogy nem forralják, itt hagyják egy olyan 5-6 órán keresztül, és megnézik, hogy azt kibírta a telefon. Elképesztően sok dolgon esik át egy készülék, mielőtt a mi kezünkbe ér. De nem csak a készülék, hanem a kábelek és kiegészítők is. A lényeg az, hogy gyakorlatilag a kiegészítőket is meghajlítják. Tehát például itt van az USB-C kábel, amit ráhelyeznek ilyen súlyokat, és 12 órán keresztül hajlítgatják, és megnézik, hogy utána tökéletesen működik-e. Miután a készüléket teljes mértékben letesztelték, aksival, az ütéstesztekkel, mindennel együtt, utána egy csomagoló teszt is készült. Tehát belerakják a dobozba, belerakják a csomagolásába, belerakják a szállítási dobozba, és 12 órán keresztül vonatutat, repülőutat, zögykölődést szimulálnak, aminek köszönhetően meg tudják nézni, hogy a csomagolás is jó-e, és nem sérül a csomagolásban a termék. Tehát így néz ki a tervezési folyamat, és innen kanyarodunk vissza az összerakáshoz. Miután ezt az egészet ők összerakták. És miután ezt az egészet szépen így megtervezték, kiadják a gyárnak az utasítást, hogy miként lehet összerakni a készüléket. És lépésről lépésre hátlaphoz hozzácsatlakoztatják az alaplapot, onnan hozzácsatlakoztatják a kamerákat, onnan hozzácsatlakoztatják, minden komponens külön összeraknak. Ott helyszínen frissítik a legfrissebb operációs rendszerre, hogyha szükség van rá. Végig megy a soron. Becsavarozzák a csavarokat. Párás levegőt fújnak, hogy semmilyen fajta por ne legyen a levegőben. Miután ez megvolt, és tegyük fel, bármelyik fázisban valami probléma van, mert minden egyes sor végén vannak, akik tesztelik a telefont, és ránéznek még egyszer, hogy minden oké vele. Hogyha valami van, akkor az visszakerül a sor elejére, egy külön szakaszra, ahol a szervizes megnézi, hogy oké, melyik alkatrész a problémás, és ott helyszínen kicseréli, visszarakja a sorra, és szépen megy tovább a telefon, és rakódik össze. Miután minden egyes komponenst megcsináltak, különböző lézeres vágással lesimították a széleket, nyomásérzékelővel letesztelték, hogy bírja a telefon a magas nyomást, a víznyomást, minden ilyesmit, kerül át
a következő fázisra, ami gyakorlatilag az ellenőrzés. És 3-szor ellenőrzik le a telefont, 3 szobába kerül be. Az első, az gyakorlatilag egy 6 órás aksi teszt, ahol 6 órán keresztül folyamatosan játsszák le a különböző videót, vagy játékmegy rajta, vagy bármi, és ez egy hatalmas nagy légkondicionált szoba, ahol egyszerre 3 és 5000 telefont tudnak tesztelni. Tehát bekerül oda a telefon, 6 órát ott eltölt, ez az első aksi teszt, gyakorlatilag az első beégetésnek hívják, miután onnan kijön, bekerül az első kézi teszt fázisra. After raging test, then we do the second test. ahol különböző dolgokat tesztelnek az emberek rajta, és ahogy látjátok, itt ülnek a kis manyuskák és manyusnék, és egyenként letesztelik a kijelzőt, letesztelik a kamerát, az előlapi kamerát, a hátlapi kamerát, közelre lehet-e fényképezni vele, messzire lehet-e fényképezni vele, a fehér milyen, van-e hiba a kijelzőn, lehet-e vele telefonálni. Van egy szoba, ahova bemész, és gyakorlatilag telefonálnak, mert le kell tesztelni azt is, hogy lehet-e telefonálni egy telefonnal. Manapság tudom furcsa, de ezt is megcsinálják. Meghallgatják, minden egyes hangszóróra ráhallgatnak, hogy jó, innen is szól, mindegyik jó, és higgyétek el, napi 7200 telefon megy át a kezükön ezeknek az embereknek, úgyhogy az elég erős. Napi 7200 telefont gyártanak ebben a gyárban, és miután szépen végigment ezeken a tesztfázisokon, miután megnézték, hogy oké, a kamera rendben, a csomagolás rendben, a kijelző rendbe, vízálló, és a többi, utána kerül be a csomagoló fázisba, ahol az emberkék szépen elkezdik ezt a készüléket a különböző kiegészítőikkel
összecsomagolni a dobozba, ahol még egyszer leellenőrzik, hogy minden rendben van-e vele. Sőt, azt is leellenőrzik, hogy ugye a gép automatikusan annyi, mit tudom, csavart rak bele, vagy olyan alkatrészt rak bele, ami kell neki, lemérik minden egyes dobozt, miután már rajta van a teteje, és ez alapján látják, hogy megfelelő a súly. Hogyha kisebb, akkor valószínűleg hiányzik belőle valami. Ha nagyobb, akkor többet raktak be bele. Úgyhogy azokat szépen így félretolják, és azokat a dobozokat meg kell nézni, hogy minden benne van-e rendben. Oké, ez megtörtént, és gyakorlatilag onnantól kezdve rányomtatják a dobozra a telefonnak a márkáját, és bekerül a végső csomagolásba, ahol dobozolják, és szállítják. Elképesztően érdekes egy ilyen telefonnak az életútja, és hogy hogyan rakódik össze, és hogy miként van letesztelve, és van, aki megtervezi, összerakja szépen a fejében, hogy miként fog megjelenni ez a készülék, milyen funkciói lesznek. Utána egy elképesztően bonyolult tesztelésen átesik, és tényleg csak a legjobb telefonok bírják ki ezeket a teszteket, amiket én itt láttam. Onnantól kezdve pedig az összerakás fázis is elképesztően precíz, és a Ulefone elképesztően aranyos volt, és mondta, hogy nyugodtan mindenről csináltok videófelvételt, mert szeretnék, hogyha látnák hogy az emberek, hogy milyen minőségben vannak összerakva ezek az ultra erős, ultra brutál készülékek. Na most, ami itt van a kezemben, hogy be is mutassak nektek párat, ez a telefon, ez egyik kedvencem, leginkább amiatt a funkciója miatt, hogy ebben van egy termel kamera. Ahogy látjátok, itt vagyok előttetek, és pontosan mutatja, hogy hány fokos vagyok, hogy a közebb viszem hozzátok, akkor látjátok, hogy 37 lehetek. Ez a kamera itt, a termokamera, és gyakorlatilag elképesztően menő. Ilyen telefonokat gyártanak. Van egy vékonyabb verzió, és ez a 17 Pro, amiben egy éjszakai kamera van, amit úgy tudok nektek megmutatni, hogyha bekapcsolom ezt a készüléket, akkor láthatjátok, hogy itt van benne a Night Vision, és most gyakorlatilag éjszakai módban vesz, nektek ez fekete-fehérnek tűnik, de úgy tudom bizonyítani ezt számotokra, hogyha megmutatom az iPhone-omnak a kameráját, akkor látjátok, hogy villog az infravörös dot projector, ami a Face ID-ből jön. És a szabad szemmel nem látjátok. De a videóban látjátok. Aztán van olyan készülék, ami walkie-talkie. Megnyomom, és tudok vele beszélni. Ennyi. Tehát ezek a készülékek elképesztően menő, hogy hogyan rakódnak össze ott a gyárba, és minden egyes alkalommal, hogy így mentem sorról sorra, azt néztem, hogy mennyire precízen rakják össze az emberek a telefonokat. Egy iPhone ugyanígy készül, ugyanígy le van tesztelve, ugyanígy meg van nézve a kamera, ugyanúgy 3-4 szobán keresztül átmegy, csak az iPhone-nál az a különbség, hogy ebből 200-250 milliót gyártanak, amíg ezekből az ultra erős telefonokból olyan 5-6 millió készül egy évben, tehát jóval kisebb mennyiség, ez egy nagyon picike gyár volt, bármennyire is egy hatalmas gyárnak tűnik. Utána nagyon-nagyon kedvesen körbemutattak, csináltunk fényképet, és gyakorlatilag a Ulefone bemutató az ennyi volt. De amit elhoztam magammal ebből az egész tripből, vagy hát így emlékként, az, hogy ezek a telefonok, amik ilyen olcsóbb kategóriák, vagy ütésállónak tűnnek, elképesztően sok munka van benne, és elképesztően sok ember kezén átmegy ez a készülék, hogy itt legyen előttünk az asztalon, és arra való tekintette, hogy milyen robot technológia van már nekünk manapság, még mindig kézzel rakják össze ezeket a telefonokat, ami elképesztően megdöbbentő volt számomra. Nyilván egy iPhone gyárban ott már lehet, hogy több robot nyúl hozzá, de ott is javarészt az emberek rakják össze a készülékeket, úgyhogy nagyon-nagyon tanulságos volt. Így készül a te telefonod is. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit gondolsz, írjátok meg lent a komment szekcióba. Van-e Ulefone-otok például, vagy valamilyen ütésálló telefonotok, most megnyugodtatok-e már, hogy igen, ez bizony jó minőség, nem kell féltenem, hogyha lejtem, vagy nyugodtan lehet vele a víz alatt kamerázni, mert látom, hogy hogyan van összerakva, hány kézen keresztül megy, 3-szor le van tesztelve. Zseniális.